Sziasztok, Ajtax vagyok, és ez egy újabb vises unboxing videó lesz, de mégse egy kicsit, ugyanis ezeket a cuccokat a Geekről rendeltem. A Geek az a Wisnek egy másik változata, alfaja, ha úgy lehet mondani. A Geeken csak, ahogy mi hívjuk, fiús cuccok vannak, mert van a lányos Wish is, meg a babamama Wish. Ugyanazokat találjátok meg, mint a Wish-en, csak itt csak fiús, ilyen geek cuccokat hoz fel, a Beauty Wish-en meg csak smink cuccokat, tehát így kategorizálja kicsit, de Wish-en is megtalálható ezek. Na, és ez egy különleges unboxing lesz, ugyanis elhagytam a fejpántot a kamerának, ezért egy kézzel fogom őket unboxingolni, úgyhogy lássuk is az elsőt. Na, de mielőtt kibontanám, ezeknek a csomagoknak sztoria van, nagyon szép története, meg még más vises történet is történt azóta, azt a videó végén elmesélem, valamint a kérdéseitekre válaszolok. Úgyhogy nézzük az első csomagot. Most. Na, ez egy 3 méter hosszú töltőkábel a telefonhoz. Ugye USB kábel. Hát ezt azért vettem, hogyha manapság, hogy elérjen mindenhol a telefon és sosem merüljön le, akár az ágy közepén is. Szép fekete, jól néz ki igazából, nem tűnik gagyinak. Hát reméljük, hogy működni fog, bár valószínű, hogy működni fog. Hát ez így ennyi, jöjjön a következő csomag. Na, hogy mi is ez? Én sejtem, hogy mi, most megpróbáljuk egy kézzel. Ez kérlek szépen egy távirányítós. Na nem áll. Ez komoly. Hát ez így fantasztikus. Elvileg ez egy ledes villanykörte, amit távirányításra színeket lehet váltani, és amikor megrendeltem, akkor vettem, hogy igazából nem is ilyen ajzat kell az én kis lámpámba, de mindjárt megnézzük majd, hogy működik-e. Na, pillanat. Ez lenne a villanykörte, igazából működik, de miért ezt hogy csinálja? És most mondjuk átnyom sárgára, akkor egyenlőre nem történik semmi. Miért? Ja, mert az elemek ki kell aktiválni, hello. Jó? Most nézzük, sárgát akarunk. Na várjunk. Szétek on, az működik. Ez mit tud? A fényerősséget is lehet. Jó. Most meg már csak ilyen világít. Aha. Fehér, zöld. Látjátok, működik, kicsit szét volt esve. Igazából semmi baja. És az utolsó csomag. Megpróbálok egy kézzel unboxing. Látom. Jó. Na gyerekek, ez egy pokélabda. Hát terepmintás pokélabda. A Pokémon Go őrületre vettem, és így most ugye december 5-e, de holnap lesz, inkább Mikulás hozta. Nézzük. Azt a mindenit. Anyám, micsoda. Oppá. Azt nem mondta, hogy már most eltörtem. Ezek mi? Nem akar zoomolni? Mindig. És volt hozzá egy random Pokémon. Ez egy Pokémon. Ez... Hát ez ki tudja, hogy ez... Milyen Pokémon? Na mindegy, itt a
Ez jó néz ki, dísznek jó lesz. Na sziasztok, azért köszönök most be, mert képzeljétek, akkora fail történt. Most spoilerezek a videó végén, arról beszélek, hogy 4 csomagot rendeltem, és abból csak 3 jött meg. Nem olyan gáz, de mindegy, bevágom az értékelés elé a végén. Ez a Walking Dead-es pénztárca, amiről beszélek, konkrétan megvágtam a videót, kikonvertáltam és dudált a postás, hogy jött egy csomag. Hát nézzük meg, mi van benne. Na, itt van a Walking Dead-es pénztárca, brutál kínai szaga van. Nézzük meg, hogy kibírom-e így bontani. Hogy annyira szenved, ó, de jó anyagból van. Ne lehámozzuk. Ez mi? Ez nem Overkills. Hát nem tudom mi az, hogy Overkills. Nézzük, kis egyszerű kis pénztárca. Itt is benne, megmutatom nektek, ha látszik. Wow, nyomottan egy Walking Dead. Brutál kínai szaga van. Nem értem jól, hogy Overkills. The Walking Dead. És hát ott a háttérben a képregényből pár jelenet, ha jól látom. Igen. Na, nagyon jól néz ki ez a kis pénztárca, megérte rá 2 hónapot várni, további jó szórakozást a videóhoz. Na és így a videó végére jön az összegzés. Hát, hol is kezdjem? Tehát kezdem úgy, hogy még nem próbáltam ki, de jónak néz ki, nagyon nagy failnak tűnt, de eszméletlen király kis cucc. És hát ettől nem vártam sokat a pokélabda, jól néz ki a random Pokémonnak, fogalmam sincs, hogy mi. Na gyerekek, úgy kezdődik a sztori, hogy ugye az előző vises videóban is mondtam, hogy rendelgetek ki visre és unboxingolgatjuk. Rengeteg kérdés üzenet érkezett, meg ilyenek, meg nézitek is, ezt köszönöm, úgyhogy ez itt a második rész megkésve, ezt októberre terveztem. Tehát októberben rendeltem Geekről 4 darab cuccot. Jogos a kérdés, hogy akkor miért van 3 az asztalon? Na gyerekek, ez úgy van Visen, most azt mondom, hogy Wish Geek, ugyanazokról beszélünk. Ez úgy van, hogy megrendelsz x darab cuccot, ott írja, hogy mikor fog megérkezni, nekem november 6-a volt a határidő, hogy megérkezzen. Ez meg is jött bőven határidő előtt, ez 250 forint volt, összességében 5000-ért rendeltem. Ez 250 forint volt, ez megjött. Vártam, letelt az idő november 6-a, nyilván az applikáció megkérdezi amúgy, hogy megjöttek-e a csomagok, vagy mi a helyzet. Hát rányomtam, hogy hát nyilván, hogy nem érkeztek meg a csomagok. Várjak november 15-ig. Vártam november 15-ig, november 15 este, még hát nem érkeztek meg a csomagok, bár mostanában a magyar postában nagyon-nagyon-nagyon sok probléma van, de ez is még a végére, tehát a csomagnyomon követő jelezte, hogy Magyarországon leszállt a gép, amivel ezeket a cuccokat hozták, de hát nem jött ki november 15-ig. Ő kérdezte az app is, hogy mi van, nem jött meg, rájöttem, hogy nem. Nem történt semmi, ott óránként kérdezgett, hogy igen, nem, megjött, na mindegy. Írtam a Wish ügyfél szolgálatnak, hogy még nem érkeztek meg a csomagjaim, ilyenkor mi a teendő, mit csináljak, várjak-e még esetleg, és ennyit kérdeztem, hogy hol vannak a csomagjaim röviden. És írták, hogy 2-3 napig válaszolnak. Na nem kellett hozzá 1 óra, és visszaírtak, hogy hát nem tudják ennyire nyomon követni a csomagjaimat, úgyhogy sajnálják, ezt eltűnt csomagnak veszik, ezt a 3 csomagot, ami nem jött még meg, és azonnal utalják is vissza az árát, úgyhogy innen van a cím is, hogy ingyen csomagok Kínából. Tehát ez a 2 cucc ingyen jött meg. Na és még nagyon belepörögtem, hogy ingyen vannak, tehát jött egy üzenet vissza, hogy sajnálják, eltűnt csomag, nem tudnak vele mit csinálni, nem tudják nyomon követni, úgyhogy vissza is utalják a pénzt ezekért a csomagoké, de viszont, ha megérkezik, most jön aztán a csavar, srácok, lányok, ha megérkezik a csomag, nyugodtan tartson meg, nem kell visszaküldeni, nem kell kifizetni. Úgyhogy jött 2 csomag, ami ingyen van a Geekről, ez a fantasztikus pokélabda, ez nagyon tetszik.
a Geekről, és hát sajnos viszont a 4. csomag az még mindig nem érkezett meg, tehát az ugyanúgy a kapura tűzik ki ezt a csomagot, tehát akár a kutya is levehette, vagy valakinek megtetszett és elvitte, az egy kurva jó Walking Dead-es pénztárca lett volna, sajnos nem érkezett meg, bár még nem tudom mi lesz, bármi megtörténhet, úgyhogy srácok, ezt is kérdeztétek sokan, nincs nagy baj, ha nem jön meg a csomag, nagyon rendes az ügyfélszolgálat, gyorsan reagálnak és megoldást találnak rá rögtön. Úgyhogy köszönöm a Geeknek, a Geek magyar ügyfélszolgálatának, hogy ilyen gyorsan elintéztétek ezt a dolgot, és a pénzt is visszakaptam, és ingyen csomagot is kaptam tőletek, és ezt úgy írják, hogy lássam a jó hiszeműségüket, vagy mi, hogy ne haragudjak, ezért tartsam meg, úgyhogy igazából ezekre a csomagokra most 2 hónapot vártam, úgyhogy a következő vises, geekes unboxing az később lesz. Közben így mutogatom közelről is a dolgokat. Mármint akkor most válaszolok 1-2 kérdésre. Az első, a legtöbb, amit kaptam, hogy rendeljek-e Wishről. Hát figyelj, rendelhettek nyugodtan, bajotok nem lesz belőle, előre ki kell fizetni, igen, de viszont ha nem érkezik meg, visszaadja nektek a pénzt, úgyhogy nincsen nagy baj. A másik, milyen minőség jön. Hát igazából, mint a múltkoriból, ott is egy gagyász volt. Hát most ezek nem lehet mit ettől várni, ez fergeteges, ez a Pokémon, a Gós, vagy hát most nem Pokémon. Na mindegy, és hogy ez tűnt, nem biztos sehova, ez tűnt egyedül gagyásznak, hogy szét is volt esve. Nem tudom a videón, hogy mutat majd nektek, de szerintem nagyon nagy poén, félve csavartam be attól függetlenül a hajzatba, de jó, ez is igazából most mind tökre megérte, jöttek 200 forint lett volna ez a pokélabda, és most tök mindegy, a pénztárca volt a legdrágább az egészben, ami nem jött meg, de ez tök jó. Az, hogy miért nem tudtok a bankkártyával fizetni, az valószínű azért, mert nem Mastercard, vagy nem fogadják olvassátok el, hogy milyen kártya kell hozzá, igazából szerintem a Mastercarddal rögtön tudtok rendelni, ha kell. Ugye a pénzt is vissza lehet nagyon hamar kapni, nincs gond ezzel, ha nem érkezik meg, arra még azt írták az ügyfélszolgálatban, hogy vagy rendeljem meg újra, és akkor vagy kijön, vagy akkor ezeket várjam, és ingyen megkapom, ilyenek vannak. Na viszont mi van, hogyha rossz cucc jön ki? Ez is nagyon egyszerű, a párom rendelt magának egy, nem is tudom milyen pólót, kijött egy póló, tök hamar megnéztük, és egyáltalán nem az a póló volt megrendelve, ami kijött. Egy fénykép ügyfélszolgálatra feltöltöttük a pólót, hogy hát nem ezt rendeltük, sorry, jött a válasz, ugyanezt tartsuk meg, és visszakapta a pénzt is érte. Nagyon jó dolog ez a kis Wish. Egy a hátránya ugye, hogy azért ilyen olcsó, hogy nem raktáról kapott, tehát most vártam ezekre 2 hónapot. Őszintén nem mondom ki, melyik boltok ugyanezeket árulják, ezt 5-6 ezeré, meg 3 ezeré pokélabdát, hát inkább vártam rá ennyit, és most itt vannak, úgyhogy így egyenlőre ennyi, ezek voltak a sztorik. Ha bármi kérdésetek van, Facebookon írjatok, vagy ide a videó alá kommentáljatok. Lassan jön a következő rész, addig is boldog Mikulás nektek, nekem ezt hozta a kínai Mikulás szép lassan októbertől kezdve. Következő videóban találkozunk, Ajthax voltam, szevasztok!